Rossz példa a padló hőszigetelés miatt és rossz lábazati hőszigetelés miatt én nem egyszer írtam elő közel 30 milliós javítást új házon. Új házon mondom, tehát közel a házárának a felét még egyszer rá lehetett volna költeni, azért, mert a kedves szakember nem volt elég körültekintő, vagy hogy mondom, inkább spórolni akar, de végül is ez a spórolás, ami körülbelül 300-500 ezer forintot jelent, ez összességében 30 millió lett pluszban. Ez a 30 millió forint, ez rengeteg pénz, hogy tevődik össze, hogy lehet egy ház árának még egyszer rákölteni a felét, az nagyon egyszerű, konkrétan több ilyen példa is volt. Én később láttam az épületet, mikor elkészült, apró trükkökkel meg lehet mérni a padló rétegrendet, és sajnos az jött ki, hogy a 12 meg a 15 centi padlóhőszigetelés helyett 3-5 centi volt, vagy még éppenséggel annyi se. A lábazati 12 centi hőszigetelés helyett volt 3 centi LPS, tehát még nem is XPS, hanem LPS, és gyakorlatilag az új építésű házba 6-700 ezer forintos fűtési költség jött ki, mert a padlófűtés képtelen volt felfűteni a házat, illetve amikor felt is tudta fűteni, az nagyon-nagyon sok energiába került. Na most hogy jön össze ez a 30 millió, mert ugye ezen nagyon sok pénzről beszélünk, gyakorlatilag fel kell verni a teljes padlófűtést, vagy a teljes padlót, ezzel sajnos megy a kukába az összes hidegburkolat. A laminált padlót még fel lehet úgy szedni, hogy az egész táblát, vagy az egész lapokat lehessen használni, a vágottak az sajnos kuka, a szegélyez kuka, fel kell vésni a teljes esztrikbetont, azzal az összes padlófűtés cső, hogyha elektromos padlófűtésok, a fűtőszálak az szintén kuka, ki kell szedni a meglévő hőszigetelést, azt a 3-5 centit, vagy ha éppen nem volt semmi, akkor nem kell kiszedni. A teraszajtók, illetve a bejárati ajtót azt ki kell venni, ugyanis az a meglévő régi padlóhoz van igazítva. Ahelyett kell egy új, ugyanis a padlónk meg fog emelkedni, és vagy nem fog kinyílni a teraszajtó, vagy kicsit furcsa lesz, hogy az ott nem jó. Na szóval a lényeg az, hogy ezeket mind ki kell cserélni, és azért egy teraszajtó, egy bejárati ajtó azért 500 000 1,5 millió forint között van, itt elég hamar el lehet költeni néhány milliót. Amikor ez ugye megvan az összes bontás, akkor meg kell csinálni az új, már megfelelő vastagságú hőszigetelést, padlófűtést, esztrikbeton, burkolat, és mivel nagy valószínűséggel egyébként sikerült összekenni a falait is, azért újra kell glettenni belül mindent, újra festeni. Ez a költség egyik része. És van egy költségnek, ennek a 30 milliónak mondjuk egy olyan része, amilyen sokan nem is gondolnak, hogy az a család, aki korábban ott lakott, annak legalább egy 3-4 hónapra ki kell költöznie, tehát az albérleti díj is ez hozzájön. És azért itt egy 100 négyzetméteres háznál ezek elég vastag, hogy mondjam, költséggel járnak. A kedves kivitelezők néha meg szokták kérdőjelezni nem csak az én szakmai tudásomat, hanem egyéb műszaki kollégákat is. Jót szoktam mosolyogni ezen. Két dolog miatt, az egyik azért, mert akiknek van kamarai jogosultsága, teljesen mindegy építész vagy mérnöki kamarai jogosultsága, vagy illetve regisztrációja, nekik évente legalább egy alkalommal kötelező részt venni szakmai továbbképzésen. Ez általában különböző téma, ami mindig visszatérő, az a vízszigetelés, hőszigetelés, tartószerkezet. Szoktak nekem is onnan mondani, hogy jön, nem tudom, Feri bácsi a 60 éves szakember, és akkor mondja nekem, hogy ó, fiacskám, te még a csattogós lepkét tótad, mikor én már ezt csináltam. Meg el szoktam neki mondani, hogy örülök, csak attól még ez nem jó. Úgyhogy néha vannak ilyen érdekes megjegyzések irányomba, vagy irányunkba, vagy éppen a szakma irányába. Én is az iskolapadot koptattam, amikor az első órák egyikén jött ez a mondat, hogy majd hallani fogjátok azt, hogy úgy szoktuk, meg még sose volt belőle baj, és gyakorlatilag, amikor megyek egy nap 4-5-6 helyre, akkor ezt akár naponta többször is hallom, és mindig megmosologok, hogy ezt már nagyon régen hallottam, de mindig valahogy visszajön ez a mondat, hogy úgy szoktuk, hát attól még nem jó.